Kristóf, csak a pénzért csinálod? Hát, hogy is mondjam, hát Vald be. Nem, Biztos, hogy ez nem. nem igaz, mert a partner money érdekel. User left your channel. Nem, egyébként nem csak a pénzért csinálom. Akkor mi másért? Hát, hogy is mondjam, hát... A nézettséget. Ja, Feliratkozás. pénzért részeset. csinálom.